Szerbusztok, Norbert vagyok, ez pedig a Hatásművelet Inspiráció YouTube csatorna. Ez egy életvezetői YouTube csatorna, főleg ilyen érdekes eszmefuttatásokat osztok meg spirituális, pszichológiai és akár üzletvezetői témába. A csatorna rendszeres hallgatása által egy nagyon komoly személyiségfejlődése mehetsz keresztül, illetve ha tudod módjával befogadni azokat a dolgokat, amiket hallasz a videókban, akkor úgymond nap mint nap jobb döntéseket hozhatsz, és úgymond egy jobb életet teremthetsz magad számára. És talán próbára teszem azt a képességedet is, hogy nem mindig mindent egy ilyen negatív keretezésbe láss, hanem úgy lássuk a dolgokat úgy, ahogy azok vannak, a pozitív és a negatív pólussal együtt. Természetesen a te részedről is meg kell legyen egyféle nyitottság ahhoz, hogy mindez működjön, és arra hívlak, hogy amennyiben nem iratkoztál fel, akkor iratkozz fel, lájkold be ezt a videót, hozd meg majd az ismerőseiddel. Észrevetted már, hogy vannak ilyen személyek, akiknek ilyen borzalmas energiájuk van, és rossz a közelükbe lenni? Észrevetted, hogy vannak olyan személyek, akik hírből sem akarják úgymond, hogy megegyezzetek, avagy hogy közös nevezőt találjatok? Észrevetted, hogy van, akinek a világnézete és maga a felfogása nem támogatja azt, hogy nyer-nyerbe gondolkodjon? Avagy hogy vannak olyan személyek, akik nem akarnak egyszerűen megegyezni, úgyhogy mindenkinek jó legyen, hanem nekik legyen jó, és a többiek le vannak tojva. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, akik nem tudják elfogadni azt, hogy mindenki egy kicsit másképp látja a világot, és ez így van rendben. Hogy vannak olyan emberek, akik megpróbálják a saját igazságaikat rá erőszakolni, ráforszírozni a másikra az akarata ellenére. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, akikkel csak akkor lehet jóba lenni, ha mindig mindenben megegyezel, amit ők mondanak vagy tesznek. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, akik mindig mindent kritizálnak, blamálnak, és csak a haszon és az önzőség mozgatja őket. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, akik megpróbálják a másikat valamilyen szempontból úgymond maguk alá tiporni és ilyen rossz indulaton belérugni. Észrevetted, hogy vannak, akik csak szarkasztikusak, cinikusak, és mindig mindenkit lenéznek, és közben nem tesznek le semmit az asztalra. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, akik nem tisztelnek az égvilágon senkit, és mindenkit lenéznek, és az égvilágon senkire nem tudnak felnézni. Észrevetted, hogy vannak olyan emberek, hogy mindegy milyen kedves, hogy hozzájuk megpróbálnak kihasználni és a föld alá tiporni. Na most így röviden néhány jellemzőt felsoroltam, hogy mit nevezek én kukumaki embernek, és az a lényeg, hogy te is tudjad beazonosítani ezeket a személyeket, mert ezek egyfajta energiavámpírként funkcionálnak a környezetedbe. A kukumaki embereket jobb távol tartani a lelki béke érdekében. Ha nagyon össze kell foglalnom röviden, hogy milyen a kukumaki ember, akkor egy ilyen nagyon-nagyon extrém antiszociális és pessimista és ilyen negatív világképű olyan ember, aki mindenben mindig a negatívat látja meg, és mindig mindenkit blamál. Tehát, hogy egy ilyen extrém antiszociális és egy ilyen extrém pessimista, negatív, rossz indulatú, káros szándékú személyre gondolok, így amikor azt mondom, hogy egy kukumaki személy. A Related Dreams az nem más, mint az a kreatív márkanév, amit használok a különböző alkotásomhoz. 15 éves tapasztalatom van, illetve nemrég elvégeztem egy mesteri képzést is itt a Bábes-Bolyai Egyetemen Kolozsváron. Eddig filmeztem és vágtam több mint 100 színház előadást, rengeteg eseményfelvételt készítettem, van több rövidfilmem, van egy nagy játékfilmem, videóklipeket is készítettem ugyanakkor, úgyhogy amennyiben úgy érzed, hogy szükséged van ilyen jellegű szolgáltatásra, akkor keres engem bizalommal. Első körben kezdjük a videót azzal, hogy felsorolom, melyik azok a tulajdonságok, amelyeket valakit ilyen kukumaki személyé tesznek, és a videó második felében pedig együtt keresünk megoldást arra, hogy esetleg ha te magaddal ismersz valamilyen szinten, mert hát különböző mennyiségben valamilyen szinten mindnyájunkban van egy kis kukumakiság, tehát nem mondhatom azt, hogy 100% valaki kukumaki vagy nem kukumaki, és természetesen a pszichológiában ez egy megküzdési mechanizmus, úgyhogy amennyiben magaddal ismersz, ne ijedj meg ettől, hanem úgymond a videó második felében kitérek majd arra, hogy mit tudsz tenni úgymond magaddal, hogyha magaddal ismertél, és egy kicsit így önreflektálsz hatékonyan ebbe az irányba, avagy mit lehet kezdeni azokkal a személyekkel, akik a te személyes környezetedbe viselkednek így, akár családba, akár barátok között, akár egy munkahelyen, stb. Hogy próbáljunk meg meghatározni valamilyen irányvonalakat, hogy hogyan lehet hatékonyan úgymond kezelni, menedzselni egy ilyen személyt. Fontos így lerögzítsem a videó előtt, hogy nem arról van szó, hogy én ki akarok pécézni bárkit is, és ugye független attól, hogy valaki milyen úgymond emberileg az nem jó vagy rossz, hanem az valamilyen, és akkor ez egy milyenség, egy ilyen neutrális milyenség meghatározás önmagában, és nem mondhatom azt, hogy ettől egy ember jobb vagy rosszabb. Viszont ebből a neutrális mienségből adódóan valamilyen szinten meghatározható az, hogy mennyire lehet úgymond kollaboratívan együtt létezni ezzel a személlyel, és mennyire lehet vele együttműködni. Általában erősen az jellemző, hogy nem érdekli különösen semmi és semmi, csak az ő saját kényelme, a saját érdeke, a saját java, és nem érdekli azt, hogy úgymond egy nyer-nyerbe meg tudjon állapodni, úgymond, hogy közös nevezőre jusson a környezetével bármilyen szinten. És a kukumaki ember általában akkor sem tesz, amikor úgymond neki is megérné, vagy neki is a javára szolgálna mindaz a dolog, amit úgymond szeretnél kezdeményezni vele. Ezek a féle emberek általában nagyon-nagyon hálátlanok, mindig mindenkit kritizálnak és blamálnak, és egy ilyen furcsa rossz indulattal és egy ilyen távolságtartó, cinikus, szarkasztikus úgymond attitűddel valahogy megpróbálnak mindenkit maguk alá gyűrni. Általában nem egy egészséges típusú úgymond szimbiózis-szerű hozzáállása van a társadalomhoz, hogy neki is jó legyen és másoknak, hanem ő csak azt lesi, hogy neki legyen jól, és nem érdekli azt, hogyha mindenkinek a rovására. A kukumaki emberek általában nagyon ridegek és ilyen barátságtalanok, és csak akkor tudnak barátságosak lenni, amikor ilyen számító jelleggel ki akarnak nyerni belőled valamit. Vagy pont addig barátságos, ameddig úgymond nem kapja meg, amit
akar, és utána megint egy ilyen furcsa attitűddel közelít és viselkedik veled. Sok esetben az ilyen ember nagyon tiszteletlen másokkal, nagyon bunkó viselkedik, és nagyon távolságtartóan, idegen, nem érdekli azt, hogyha a másikat végig sérti vagy végig bántja, hanem egyszerűen az érdekli, hogy úgymond ő jól megmondta. Többek között egy erős, nem jó értelembe vett ilyen turva passzivitás is jellemzi, amikor úgy minden mindegy neki, és egy ilyen lenéző flegma attitűddel körülbelül folyamatosan kifejezi utálatát mély cinizmussal. Az az érdekes, hogy magáért sem tesz semmit az ilyen ember, csak úgy létezik, és van, hogy legyen, és elvárja, hogy a környezete teljes mértékben támogassa, úgyhogy ő a környezetét nem áll szándékában támogatni. A kukumaki ember általában nem csinál semmit passzióból, nem csinál semmit szeretetből, hanem csak a pénz vezérli, és neki ez ilyen szárazon dosztig elég. Nem érdekli, hogy monoton az élete, és lehet nem talált benne semmi értelmet, semmi szépet. Valahogy egyfajta nagyon erős rejtett depresszió tudja jellemezni az ilyen jellegű személyt, aki valójában azáltal, hogy így eltávolodott mindenkitől, saját magától távolodott el elsősorban. Jellemző tulajdonsága a kukumaki embernek, hogy azonnal talál 50 kivetnivalót mindig mindenkibe vagy mindenbe, és nagyon-nagyon szereti hangoztatni az ő kritikáját és az ő rossz véleményét másokról vagy másról, viszont elfelejti azt, hogy dicsérni is kellene, vagy hogy a jót is észre kellene venni. Avagy a kukumaki ember egyáltalán nem tudja meglátni a dolgok jó oldalát, és mindig csak a rosszat látja, erre fókuszál, és akkor csodálkozik, hogy folyamatosan úgymond ez a negatív rossz energia veszi körbe. A kukumaki ember folyton elvárja, hogy mások változzanak, de ő a saját személyiségfejlődéséért nem tesz semmit az ég adta világon. Ő tökéletes, őt így kell szeretni, őt így kell elfogadni, és esze ágába sincs változni ahhoz, hogy úgymond mindenki változzon. Ahogy az előző videómban leírtam ezt a dinamikát, és leírtam azt, hogy működik ez az úgymond hatásmechanizmus, ahogy a hatás művelete annak, hogy belülről kifelé történik a változás, és a kukumaki emberre az jellemző, hogy esze ágában sincs változtatni. Ő elvárja, hogy mindig a környezete változzon először, és ő elvárja azt, hogy úgymond mindig ki legyen szolgálva, és neki jó legyen, és ugyanakkor ezt egy ilyen lenéző, hálátlan, rosszindulatú, úgymond piszkálódó mentalitással hálálja meg idézőjelben. A kukumaki emberre jellemző az is, hogy mindig mindenkinél mindent jobban tud, és olyan területeken is szakembernek érzi magát, amihez úgymond semmi végzettsége nincs, nem olvasott utána egyáltalán, és úgymond egyáltalán nem ért hozzá valójában, és azt teszi, és azt a képet próbálja lefesteni mindenkinek, hogy ő mindig mindenhez a legjobban ért, és ő tud mindig mindent a legjobban. Általában a kukumaki ember úgymond a legalja az, aki gonoszsággal nagyon szereti gyalázni a környezetét, és úgymond ebből ő egy ilyen elégtételt nyer, vagy él meg azáltal, hogy úgymond gyalázza a környezetét, hogy kritizálja a környezetét, és hogy úgy alapjáraton gonosz mindenkivel. Nem véletlenül egy nagyon neveletlen gyerek jut eszünkbe ilyenkor, és sajnos a mai úgymond felnőtt, nagyon sok felnőtt ember lehet, hogy jó nagyra megnőtt, és akár 40-50-60 éves már, és még mindig úgy viselkedik, mint egy neveletlen 10 éves. És ez azért van, mert társadalmi szinten csak nagyon kevesen foglalkoznak komolyan személyiségfejlődéssel, illetve sajnos a társadalmunk nem egy ilyen mentálhigiénia orientált módon működik. Ahogy a mellékletábra illusztrálja, inkább egy ilyen kizsákmányoló mentalitás történik, és nem beszélhetünk egészséges szimbiózisról, és arról sem beszélhetünk, hogy a társadalomnak legalább a vezetői próbálnak egy mentálhigiénia orientált irányba elmozdulni. Általában sok kukumaki emberre jellemző az is, hogy nem csak nagyon képzetlen, de ráadásul nem akar az égvilágon semmit se dolgozni, de hát őt segítse mindenki, neki ne legyenek gondjai, és hát őt mindenki tisztelje, mindannak ellenére, hogy ő senkit nem tisztel az égvilágon. Sokszor jellemző, hogy a kukumaki embernek nincsen elegendő kreativitása sem, és ráadásul megpróbálja maga alá rendelni, és ilyen lenéző, úgymond attitűddel kezelni mindazt, akinek van kreativitása. Paradoxon módon pedig szeret bűntudatot okozni másoknál, úgy, hogy közben neki nem igazán szokott lenni bűntudata. Mondjuk, hogy így leegyszerűsítve egyfajta rejtett depresszióval rendelkező, ilyen nagyon antiszociális, szociopata jellegű személyt írtam le. Most elsősorban arról fogok beszélni, hogy hogyan tudsz menedzselni helyes módon egy ilyen jellegű személyt, illetve hogyha magaddal ismertél, akkor hogyan tudsz szisztematikusan változtatni. Kezdjük ott, hogy talán a legnehezebb, és ez az első fontos lépés, hogy úgymond mindenféle ítéletmentesen kezeljük az ilyen jellegű személyt, illetve önmagunkat, amennyiben magunkra ismertünk. Általában pszichotikus az ilyen jellegű személy, és nagyon erősen úgymond érzékeny, törékeny ego rejlik mögött, az úgymond merev váz mögött, ahogy azt jelenti, hogy nagyon-nagyon tapintatosan, nagyon empatikusan kell közeledni, mindamellett, hogy erős határokkal jutalmazzuk ezt a féle viselkedést és megnyilvánulásrendszert. Fontos az, hogy egyfajta egészséges típusú, úgymond szelíd keménységgel, de ugyanakkor erős határrendszerrel és keményen bánjunk ezzel a személlyel, ami azt jelenti, hogy tapintatos vagyok vele, de erős határok vannak, amelyeket szigorúan és nagyon kedvesen fenntartok következetesen. Nagyon fontos, hogy ne érezze magát semmilyen szempontból támadva ez az ember, és azt a kicsi pozitív amit észreveszel benne, inkább annak az erősítésével úgymond próbáld megnyerni a bizalmát első körbe. Fontos, hogyha te igazán ki tudsz alakítani vele egyféle bizalmat lépésről lépésre, vagy legalábbis azt mutatod, hogy úgymond bízhat benned, és te nem ítéled meg őt ezért vagy azért. Paradoxon módon ez tud indirekt egy jófajta attitűdöt kiváltani belőle, mert nem egy ellenségként fog téged kezelni, hanem úgymond egyfajta társként, és abban a pillanatban, hogy te elkezdesz igazat adni annak a kicsi igaznak, amit mondtál, próbálj vele kimondatni igazságokat, amelyekben tényleg egyet tudsz érteni vele, és próbálj meg ebből az oldalból kiindulni,
és próbál meg mindig először úgymond azt erősíteni, hogy mi az, amiben megegyeztek, és erről beszélni, és szisztematikusan próbált meg úgymond rávezetni, hogy ő mondja ki azt, ami úgymond lenne fontos, hogy ki legyen mondva általa. Tehát, hogy ne az legyen, hogy te a szájába rágod, és megmondod, hogy ez így van, úgy van, amúgy van, és ha nem, akkor ez meg az, hanem első körben mindig próbáld meg ilyen úgymond, hát egy kicsit sunyi módon, de egy jó értelmű sunyi módon próbáld meg rávezetni őt arra, hogy ezt vezetésnek és ne egyfajta ilyen kontrollálásnak és irányításnak élje meg. Ő mondja ki azt, amit te hallani akarsz valójában az adott helyzetben, és úgy keretezd az egész helyzetet számára, hogy óvatlanul ő az, aki észrevegye magát, és ő akarja azt a változást, amit te akarsz elérni, és ehhez egy nagyon szofisztikált és intelligens megközelítést kell alkalmazni. Most persze sok minden attól is függ, hogy te milyen kapcsolatot akarsz fenntartani ezzel a személlyel, és hogy szeretnéd úgymond javítani ezt a kapcsolatot, vagy pedig csak neutralizálni szeretnéd, mert nem feltétlenül akarsz vele jóban lenni, viszont sok esetben mondjuk egy munkahelyen, családban vagy barátok között lehet, hogy érdemes segítőként úgymond megközelíteni ezt, amennyire úgymond a határrendszered ezt megengedi, és legyen egy határ, hogy meddig segítsz egy ilyen személyt, és onnantól kezdve már nem. De hogy amennyiben segíteni szeretnéd, akkor van erre lehetőséged, és fontos, hogy ne érezze támadva magát, ne érezze azt, hogy te meg akarod változtatni, hanem inkább a megfelelő kérdésekkel vezesd őt rá arra, hogy kimondja mindazt, amit te hallani szeretnél, és nem minden esetben fogsz 100% sikerrel járni a legdiplomatikusabb módon se, és a legkedvesebb módon se. Azonban amennyiben te tudsz nagyon kedves és úgymond szigorú lenni ugyanabban az időben, akkor ez körülbelül 90%-kal meg tudja növelni a hatékonyságodat az ember az adott személynek a menedzselését illetően. Természetesen nagy kihívás mindig az ilyen jellegű személlyel való bánásmód, és jó az, hogyha úgymond te is egy kicsit, hogyha érdekel, hogy segíts ennek a személynek, akkor utána olvasol különböző pszichológiai dolgoknak, és próbálj meg mindig tapintatos, de nagyon kemény lenni ugyanabban az időben, úgyhogy a határaidat azokat egyértelműen és következetesen, szisztematikusan mindig tartsd fent. Tehát ne hagyd azt, hogy úgymond keresztül lépjen a határaidon, és amennyiben keresztül lép, akkor ennek mindig legyenek következményei, akkor is, ha segíteni akarod ezt a személyt, akkor is, ha nem. És nagyon erősen javasolt, hogy az ilyen kukumaki jellegű emberekkel úgymond minimalizáld a kommunikációt, és nem utass neki úgymond figyelmet, érdeklődést, ne adj neki fontossági érzést akkor, amikor ezt a viselkedést produkálja, és ne érezze azt, hogy te elnéző és kedves vagy akkor is vele. Tehát olyankor maradj vele tapintatos, de nagyon komoly és szigorú, amikor látod, hogy ilyen nem civilizált viselkedést tanúsít. Van egy ilyen érdekes meghatározás, hogy a jelenlétem az életedbe úgymond az feltételhez kötött, viszont a szeretetem az feltétel nélküli. Avagy hoz tudtára az embernek, hogy te nagyon szereted őt, hogyha úgymond hozzátartozó barátod, családtag valami, azonban úgymond a jelenléted az életébe az feltételhez van kötve, ahhoz a feltételhez, hogy civilizáltan és szépen viselkedik veled. Fontos, hogy amennyiben következetesen tiszteletlenül bánik veled ez a személy, akkor úgymond neked legyenek legalább következetesen határaid, és mindig legyenek következményei annak, amikor valaki ilyen tiszteletlen módon viselkedik, vagy nyilvánul meg veled szembe, mert különben soha az életben nem fog változtatni. Természetesen személyfüggő és kontextusfüggő, de győződj meg arról, hogy tisztában vagy azzal, hogy te mit tolerálsz, mert sokszor azáltal, hogy úgymond tolerálsz valamit, úgymond tanítod az adott személyt arra, hogy veled mit lehet megcsinálni és mit nem. És sajnos én is az életemben elmondhatom, hogy néha úgymond rossz irányba tanítottam embereket, mert nagyon megbocsájtó voltam. Úgyhogy ez egy nagyon jó dolog, és úgymond jézusi tulajdonság, hogy nagyon megbocsájtó és irgalmas, hogy az ilyen személlyel, viszont ne legyen az, hogy úgymond akkor a jövőben is megcsinálhatja ezt vele, tehát ne legyél naív és buta te se. Légy olyan következetes a határaiddal, hogy ne érezze azt ez a személy, hogy úgymond madárnak nézhet téged. Ha a következetességbe pedig az is beletartozik, hogy következetesen fenntartod a határokat, és nem engedsz az ilyen érzelmi zsarlásoknak, manipulációknak. Próbáld meg neutralizálni, és egy ilyen egészséges típusú nyerséggel, de peregjen le rólad mindaz a manipuláció és mindaz az érzelmi zsarlás típus, amit ő általában megpróbál csinálni. És jó az, hogyha te tudod beállítani a beszélgetéseket vagy a kommunikációkat, tehát hogy te tudjad azt, hogy hol a határja annak, hogy valamiről még mindig beszélünk, vagy valami már megint téma. Sokszor jellemző az ilyen személyre, hogy a ragadósa, vagy azt jelenti, hogy nem feltétlenül úgymond tudsz egyről a kettőre jutni vele, és ő folyamatosan mond még valamit, és még valamit, és még valamit, és próbál egy ilyen úgymond kitérő, túlmagyarázó, szofisztikált módon úgymond a bőröd alá férkőzni, és ne engedd ezt meg. Tehát a nem az legyen nem, az igen legyen igen következetesen, és tudd azt, hogy mikor mennyi magyarázkodást hallgatsz meg az ilyen személy esetében. Mondtam, hogy komolyan és szigorúan kezeld az ilyen személyt, úgyhogy ne felejtsd el, hogy az ilyen személy mindig arra játszik, hogy te reagálj. Az esetek 99,9%-ában az az egészséges, hogyha nem reagálsz egyáltalán. Tehát, hogy érzelmileg ne tudjon rád hatni. És van az a 0,1%, ahol muszáj valamilyen szinten bevonódjál, meg különben nagy baj lesz, vagy valami rosszat fog csinálni, vagy stb. Tehát, hogy akkor sem ellene, hanem inkább valaminek a védelme érdekében, de kiteszem a házból például, tehát én találkoztam ilyen jellegű emberrel, hogy ki kellett tenni a házból, mert magától nem ment volna haza. Tehát úgy azért úgy ismert fel, hogy jó, nem reagálok érzelmileg, de azért mikor van az a helyzet, amikor valamit tennem kell, mert másképp ez a személy nem hagyja abba azt, amit éppen csinál. És ilyenkor egy ilyen rendíthetetlen önbizalommal és magabiztossággal, egy ilyen nagyon fegyelmezett és céltudatos
céltudatos módon úgymond mederbe sodrod, hogy szépen fogalmazzak. Ez a finom, de nagyon szigorú és kedves céltudatos mederbe sodrás pedig az az energia, amikor azt kell éreztetni vele, hogy szétrugod a seggét, hogyha nem viselkedik civilizáltan, vagy hogyha nem hagy abba valamit. Jó az, hogyha tisztelettel bánsz ezzel a személlyel, akkor is, amikor haragszol rá, és ne felejtsd el, hogy ez egy nagyon fontos kulcsgondolat, hogy akkor is, amikor haragszol az ilyen jellegű személyre, az, hogy te tisztelettel bánsz vele, az téged minősít, az, hogy ő hogyan viselkedik, az pedig ő teljes mértékben. Persze, hogy amikor valaki ilyen reakcióvadász és azért is úgymond piszkálódik és próbál téged érzelmileg bevonni és manipulál és rossz indulatú és csúnyán beszél, stb., akkor úgy nagyon nehéz tisztelettudó maradni, viszont próbálj meg tisztelettudó maradni, és ezzel az egészséges típusú lehengerlő energiával úgymond tereld mederbe. Mert van olyan személy, akit muszáj mederbe terelni, mert különben magától nem veszi észre magát, és teljes mértékben képtelen önszabályozni magát. Tehát nincsen semmilyen önszabályozó belső képessége arra, hogy úgymond ő befolyásolja a saját viselkedését, döntéseit, hanem inkább egy ilyen automatikus megküzdési mechanizmusnak az úgymond katyvaszát fogod látni, vagy tapasztalni az ilyen személy esetében, és jó az, hogyha benned megvan úgymond ez az érzelmi belső nyugalom és önbizalom és magabiztosság, és tudod úgy mederbe sodorni őt, hogy közben tisztelettudó vagy vele, de egyértelműen akarjon úgymond távolodni tőled, mert vannak olyan helyzetek, ahol kell érezze azt, hogy van egyféle távolság köztetek, van egyféle tekintélyed a másiknak az úgymond viselkedése felett, mert ez nem elfogadható. És minél jobban meg tudod használni ezt az egészséges lehengerlő úgymond ilyen tekintély és tisztelet parancsoló energiát, annál erősebben úgymond elég, hogyha fellépsz és nem kell megüssed, nem kell bántsod, de hogy próbáld meg diplomatikusan és kultúráltan, tisztelettudóan, de nagyon-nagyon keményen rendre utasítani, vagy mederbe terelni azt a személyt, aki ilyen nagyon-nagyon extrém módon visszaél a te jó indulatoddal, fogalmazunk így. Önérdek vezeti az ilyen személyt sokszor, és megpróbál a bőröd alá mászni, úgyhogy ne várj tőle sok empátiát, vagy együttérzést, mert nagyon sokszor erre teljesen képtelen. Most attól függ, hogy milyen tartományban kukom, aki egy személy, annak függvényében lesz könnyebb vagy nehezebb dolgod vele, mert van, aki képes az empátiára, és akkor elindulhatsz ezen az úton, hogy elkezdesz kiindulni egy tisztességteljes módon, tehát nem arról beszélek, hogy úgymond hagymazdomát kezdj el nyomni neki, és akkor így manipuláld te őt, mert az megint nem helyes. És nem az a lényeg, hogy meggyőzd arról, hogy neked van igazad, ezt hangsúlyozd ki neki, hogy az a lényeg, hogy együtt megtaláljuk, hogy mi az igaz, mi a jó mindnyájunknak, mi a nyer-nyer, mi az, ami nekem is megéri, neked is megéri, másoknak is megéri. Tehát nem az a lényeg, hogy te azt kommunikáld, hogy jaj, én most meggyőzzek téged bármiről, és akkor te ezt így lépésről lépésre pont úgy kövesd, mert nem. Hanem az a lényeg, hogy együtt üljünk le, találjuk meg, mi a nyer-nyer, mi az, ami mindenkinek megéri, mi a jó. Tehát azt keressük sokszor úgymond az ilyen konfrontációk esetében, hogy mi a helyes, mi a jó, és nem azt, hogy úgymond kinek van igaza. Mert teljesen mindegy, hogy kinek van igaza. Gyere, találjuk meg együtt, hogy mi az igaz. És ne az legyen, hogy nekem vagy neked van igazad, hanem hogy úgymond lássunk a helyzetre ilyen objektív perspektívából, és próbáljuk meg úgy analizálni, hogy mi lehet igaz ebbe a helyzetbe. Miért kéne ez vagy az így meg úgy történjen, ahelyett, hogy úgymond ő támadva érzi magát, hogy jaj, én megint elő vagyok éve ezért meg azért. Sokszor ez se jó, mert egy ilyen nagyon erős önbizalma van valójában ennek a személynek, egy extrém törékeny egóval, és ezt próbálja beburkolni ebbe az ilyen merev, távolságtartó, direkt cinikus úgymond buborékba. Amennyiben ilyen profi konfliktuskezelést akarsz tanulni, akkor javaslom a George Koharizer-nek a Túlszok a tárgyalóasztalán című könyvét. Ebből nagyon-nagyon sok olyan technikát és gondolkodásmódot tudsz elsajátítani, amelyek nagyon hatékonyan tudnak segíteni téged abba, hogy fellépj a kukomaki személyekkel szembe. Jó az, hogyha látod, hogy honnan fúj a szél, és nem reagálsz, mert arra utazik, arra bazírozik, hogy reagálsz, és akkor utána még téged próbál majd befeketíteni azért, mert te reagáltál. És abban az 1%-ban pedig mutasd meg neki energetikailag egy megfelelő fellépéssel, egy határozott, fegyelmezett fellépéssel, hogy tényleg lecsapod, hogyha nem ül meg. Azt érezze, hogy mederbe van terelve. Azt érezze, hogy felléptél, kiállsz magadért, és amennyiben ő csinál valamit, akkor ott hatalmas baja lesz. Tehát, hogy amikor így odamész hozzá, és így előveszed, hogy kicsi barátom, mi a te problémát tulajdonképpen, amikor így teljes mértékben úgymond egy ilyen erős lehengerlő energiával fellépsz, egy kicsit úgy azáltal, hogy azt érzi, hogy úgymond itt nagy baj lesz, hogyha ő folytatja ezt a viselkedést, akkor van, amikor ez hatékonyan leállítja az illetőt. Tehát, hogyha egy nagyon sérült személyről beszélünk, akkor ez a határozott fellépés vagy oda vezeti, hogy ő fog ütni először, vagy oda fog vezetni, hogy egyszerűen teljesen hatékonytalanul ugyanúgy folytatja a hülyeséget. És észre kell vedd azt, hogy van-e értelme ennek az egész interakciónak, és hogyha nincs, akkor úgy neutralizáld és távolodj el tőle, amennyire csak lehet, és ne is tárgyalj ezzel a személlyel, mert olyan jellegű problémát tud neked okozni egy ilyen kukumakó személy, hogy nem mondjak mást. Tehát vannak olyan helyzetek, ahol muszáj távolságot kialakítsa a másik személlyel, és nagyon-nagyon extrém ritka helyzetben pedig muszáj fellépj, vagy muszáj megfelelő módon kiharcold az igazadat. Ez ritka eset, de valamikor nagyon fontos azért, hogy valamit elérj, hogy valamit megvédj, vagy nem tudom, most egy kontextus meg helyzet függő, de fontos, hogy elsősorban mindig is asszertív kommunikáció orientáltan akard megoldani, és próbáld meg nagyon tapintatosan, nagyon szépen, szeliden menedzselni ezt az adott szemét. Viszont legyen meg az a 0,1%, amikor úgy érezteted vele, hogy jó, akkor most nagy baj lesz, ezt folytatja, és hogyha úgymond megint látod, hogy nem hatékony az egész, akkor vagy kell segítséget olyan embertől, aki jobban látja, tudja ezeket a dolgokat, hogy hogyan lehet megoldani a
helyzetet kontextusának függvényébe, vagy hogyha teheted, akkor teljesen neutralizáld el ezt az úgymond kapcsolatot, és egyáltalán ne foglalkozz ezzel a személlyel, mert lehet, hogy nem éri meg neked sehol, hogy erre időt, energiát és bármit pocsékolj. Amennyiben meg megüt, amikor így fellépsz, akkor mindenképpen próbáld meg lefegyverezni, próbáld meg ne úgy kihozni a dolgot, hogy úgymond egy nagy verekedés volt, hanem hogy te lefegyverezted őt, mert neked rossz tud lenni az, hogyha visszaütsz és nagy baja van, vagy mit tudom én, mert akkor úgymond halmozódik, mint egy hógolyó az ő játszmája, és ő erre építhet. És nem szabad hagyni, hogy az ilyen manipulatív, úgymond szemét, miki-muki ember egyszerűen károsan kihasson rád az egész életedre azért, mert unatkozik és megpróbál egy reakciót kiváltani, és te pont reagáltál. Nekem volt ilyen alkalmam, amikor úgymond annyira provokálóan, provokatíven, rossz indulaton viselkedett velem valaki, úgyhogy elővettem ezt a 0,1%-ot, és akkor így nagyon komolyan oda mentem hozzá, és látta az egyik másik haverunk, hogy na itt Norbi most lehet, hogy tényleg helyben hagyja ezt az embert, és tényleg azzal az energiával közelítettem meg, hogy azt éreztettem vele, hogy lehet, hogy a lábait a kezébe fogja hazavinni, hogyha neki megyek. És tényleg annyit provokált, addig idegesített, addig piszkált, ameddig kiváltotta belőlem, hogy ezzel az energiával így teljesen őszintén közel legyek felé. Ezt a féle őszinteséget is ki lehet érdemelni. És akkor volt egy úgymond plusz barátom, egy haverom, aki úgymond azt lefogott és elküldött onnan, hogy hagyjad Norbi, mert mit tudom én, és attól a naptól kezdve ez a személy nem nagyon mert vele már faszkodni, mert látta azt, hogy lehet, hogy nagyon csúnya vége lesz, hogyha folytatja. Ezért mondom azt, hogy nem feltétlenül minden esetben működik az a 99,9% asszertív kommunikáció, természetesen erre kell fókuszálni elsősorban, és nagyon sok esetben működik, hogy mondom, 99,9% esetben működik az, hogy te nagyon asszertívan és nagyon proaktívan, nagyon kedvesen és fegyelmezetten és komolyan és objektív igazságkeresően közelíted meg a helyzetet, de vannak olyan személyek, akivel ez nem működik, és fel kell lépni, és legrosszabb esetben pedig, ha ő megüt, te soha nem is először, de ha ő megüt egy ilyen helyzetbe, akkor mindig lefegyverzed, leszereled, úgymond hatástalanítod, és ne az legyen, hogy megütöd, vagy pluszba okozol neki bármilyen problémát, mert sajnos egy ilyen mukomaki ember rossz indulatú tud lenni annyira, hogy utána plusz problémákat okoz folyamatosan és állandóan neked, azért mert te tényleg kiváltod belőle egy reakciót, és erre utazik, hogy kiváltson belőled egy reakciót, és ha kiváltja, akkor kapja meg, egy adott pillanatban kapja meg. Tehát egy adott pillanatban kapja meg azt, hogy kicsi barátom, itt hatalmas baj lesz, hogyha folytatod ezt a viselkedést. Ezért én arra hívlak, hogy mindig összpontosítsa a te saját jólétedre, a te saját lelki békédre, és természetesen úgymond életvezetői intelligencia szempontjából jó az, hogyha képzeld magad és tudatosan úgymond kialakítod ezt a konfliktuskezelői képességedet, készségedet, és van egy ilyen bölcs kínai mondás, hogy sokkal jobb harcosnak lenni a kertben, mint kertésznek lenni egy háborúba, úgyhogy jó az, hogyha meg tudod védeni magadat szóba, verbálisan, vagy akár fizikailag is. Lehet, hogy soha az életben nem fogsz találkozni ilyen helyzettel, vagy ilyen jellegű emberrel, és akkor mondhatom, hogy szerencséd lesz. Viszont jobb az, hogyha felkészülsz arra, hogy mi van, ha találkozol ilyen jellegű emberrel, és tudod menedzselni megfelelő módon, mint hogyha találkoznál vele, és akkor indirekt problémákat okoz neked. Úgyhogy én inkább arra hívlak, hogy foglalkozz a te jóléteddel, foglalkozz azzal, hogy úgymond legyél készen, és tudjad menedzselni az ilyen jellegű személyeket a megfelelő módon. Tehát mindig igyekezz egy olyan módon megvédeni magadat, hogy utána ne legyen neked bajod abból, hogy úgymond megvédted magadat, mert nagyon sok esetben előfordul az, hogy te csak megvéded magadat, és akkor utána úgymond neked rossz azért, mert te megmerted védeni magadat, és ez paradoxon, és sajnos a rossz indulatú emberek játszanak ezzel, úgyhogy jó az, hogyha mindig minden helyzetben nagyon asszertív, nagyon proaktív maradsz, és próbálod úgy megoldani a különböző helyzeteket, hogy lehetőleg ne úgy védd meg magad, amiben bele lehet kötni, tehát te ne legyél tiszteletlen, te ne üss először, te ne provokálj másokat, te ne viselkedj manipulatívan, te ne játszmázz másokkal, és győződj meg róla, hogy mindig korrektül viszonyulsz az emberekhez, amennyire lehet, és hogy te is az objektív igazságot keresed, és azt keresed, hogy mi a jó, és nem az, hogy kinek van igaza. A hatékony kezelése pedig, hogyha magadra ismertél, és úgy gondolod, hogy néha te viselkedsz ilyen kukumaki módon, akkor elsősorban az, hogy elfogadod, hogy úgymond ez van, és nem próbálod megítélni, hogy ez jó vagy rossz, hanem elfogadod azt, hogy jó, akkor én néha ilyen vagyok, és hogyan tudok ezen változtatni hatékonyan. És talán az első fő kulcs az önfejlesztés, illetve az, hogy te hatékonyan reflektálj önmagadra, és tanulj meg bocsánatot kérni, tanulj meg magadat türelemre vezetni, arra, hogy tud türelmes lenni a környezeteddel, és próbálj meg mindig önreflektálni, és így megállni, mindig mielőtt reagálsz, vagy mondasz valamit, így próbálj meg így, ha nagyon kukumaki ember vagy, akkor mindig gondolkozz, hogy 10 másodpercet, hogy most akkor ez helyén való, amit csinálok, vagy mondok, vagy sem. Próbálj meg kijelentések helyett inkább kérdéseket feltenni akkor, amikor ilyen konfliktus helyzet van, és nem meggyőzni a másikat, hanem kérdéseket feltenni a te igazaddal kapcsolatosan. Ha te ilyen kukumaki személynek érzed magad, akkor elsősorban próbálj mindig egyértelműen kommunikálni, és tisztelni a mások határait, és tisztelni te saját magadat, azáltal, hogy tisztelettudóan viselkedsz másokkal, illetve hogy te is tiszteletre méltó vagy, és próbálj abba az irányba feltenni magadnak kérdéseket az életed különböző területein, hogy én tiszteletre méltóan viselkedtem ebben meg abban a helyzetben. Tehát mindig ez a kulcskérdés, hogy én tiszteletre méltó vagyok most? Az én úgymond állapotom, az én mienségem az tiszteletre méltó? Vagy visszareflektálva korábbi helyzetekre, én tiszteletre méltóan viselkedtem abban a helyzetben? Hogyan bánthattam valakit anélkül, hogy akartam volna? Vagy hol
lehettem én a ludas különböző helyzetekbe, különböző dolgokba, független attól, hogy a másik is lehet, hogy ludas ebbe meg abba. Gyere rá te arra, hogy hol vagy te a hunyó elsősorban, mert azon te tudsz változtatni, hogy ne legyél te a hunyó a jövőben, viszont azon, hogy a másik hol hunyó vagy hol nem, az nem a te problémád. Hogyha ő valamiben hunyó, az ő problémája, viszont abban, hogy miben vagy te hunyó, az meg a te problémád. Én nagyon fontosnak találom, hogy ha kukumaki embernek találod magad, akkor találj olyan példaképeket, akiket te igazán tudsz tisztelni, és akikre felnézel, és ne csak ilyen távoli embereket, az is jó, hogyha van egy pár távoli ember, akit nem ismersz, és ilyen sztárok, vagy celebek, stb. Viszont próbálj meg a te közvetlen környezetedbe is találni olyan embereket, akiket te megbecsülsz, akikre te felnézel, és próbálj meg ezekkel az emberekkel néha elbeszélgetni, mert segíthet abba, hogy olyan emberrel, akit te tisztelsz, és legyen olyan személy, akire felnézel és tisztelsz, tehát akármennyire is kukumaki embernek érzed magad, ez nem egy jó vagy rossz dolog, hanem ezen lehet változtatni, és fontos, hogy próbálj meg találni elsősorban olyan embereket, akiket te tisztelsz, és akikre te felnézel, és mindig kérdezd meg magadat az interakcióid során, hogy én tiszteletre méltóan viselkedek ebbe a helyzetbe. Mert hát a tiszteletet azt meg kell érdemelni, és hogyha te tiszteletre méltóan viselkedsz, akkor úgymond jogosan meg is tudod követelni, viszont amennyiben te nem, akkor sokszor az a jele annak, hogy nem viselkedsz tiszteletre méltó módon, hogy az emberek nem tisztelnek, vagy egy-két személy egyáltalán nem tisztel. Most attól függ, hogy miért, mert persze, hogy van, aki csak simán így és ezért nem tisztel, vagy egyszerűen konkurenciát lát benned, és ez egy másik típusú tiszteletlenség. Viszont ha úgy érzed, hogy nehezen menedzselsz bizonyos konfliktus helyzeteket, akkor kérdezzem magadtól, hogy én tiszteletre méltóan viselkedek ezzel a személlyel, független attól, hogy ő hogyan viselkedik velem. A másik érdekes gondolat pedig az, hogy mindig is folyamatok vannak, és nem feltétlenül események a személyiségfejlődést illetően, ami azt jelenti, hogy mindig kell egy ilyen feldolgozási vagy változási folyamat, tehát hogy ne várjál magadtól változást egyik napról a másikra, ne várd el azt, hogy a másik változzon, általában mindig veled kezdődik a változás. Fontos, hogy az úgymond változásokat személyiségfejlődés területén akkor ezt ne eseményekbe mérjük, hanem folyamatokba mérjük, és legyünk türelmesek a folyamatokkal szembe. Igazából, ha te megtanulsz türelmesnek lenni magaddal szembe, akkor türelmesebb leszel másokkal is. Mindig próbáld meg tudatosítani azt, hogy ki miért és milyen mértékben felelős az adott helyzetbe, és ne az legyen, hogy kinek van igaza, hanem hogy objektíven meghatározza, ki miért felel és meddig felel, és ha te vagy a mérgező személy, akkor pedig tedd fel magadnak a kérdés, hogy miért vagyok én mérgező ebbe a helyzetbe, esetleg milyen felelősséget vállalok el, amit nem kéne, vagy mi az a felelősség, amit el kéne vállaljak, és nem vállalom fel. A kukumaki ember sokszor magának is intenzíven és állandóan hazudik, és jó az, hogyha felteszed magadnak a kérdést, hogy az, amit én mondok, vagy hiszek, vagy cselekszek, az mennyire rezonál azzal, ami van. Különböztessük meg az objektív igazságot attól, amit igazságnak akarunk látni, mert nem mindig ugyanaz a kettő. Ne várjuk el együttműködést ilyen nagyon kukumaki emberektől, és ha te kukumaki ember vagy, akkor pedig először magadon dolgozz, és aztán akar ilyen nagyobb életbeli kérdéseket megoldani, és először az a lényeg, hogy úgymond te legyél egy egészséges, jó egyensúlyban önmagaddal, és ne arra fókuszálj, hogy másokat javítgass meg, és hogy jaj, de rossz a világ, mert akkor ebbe az energiába ülsz. Tehát a kukumaki ember sajnos visszateremti magának a negativitást azáltal, hogy nagyon negatív állandóan. És nem tud egy ilyen konstruktív módon állni a világhoz és a dolgokhoz, hanem mindig mindenkiben a negativitást veszi észre. És fontos, hogy az energiamezőből ebből a negativitásból gondolkodásra tudjunk kilépni. Ha pedig munkahelyen van szerencséd egy ilyen úgymond kukumaki emberhez, akkor jó az, hogyha úgymond a felettesekkel te ezt nagyon szépen tisztán tudod kommunikálni, és tisztelettudó megoldást tudsz találni, ami neki is jó, függetlenül attól, hogy viselkedik, hogy tiszteletre vagy sem. Tehát, hogy egy olyan megoldást találni a helyzetre, ami mindenkinek jó, és ne az legyen, hogy összefogtok a kukumaki ember ellen, mert akkor ez nagyon rossz irányba tud elmenni, hanem az legyen, hogy hogyan tudjuk a kukumaki emberrel együtt megoldani ezt a helyzetet, hogy jobb legyen mindnyájunk számára, és a felettes általában úgymond előbb-utóbb kirúgja azt az embert, aki nem tud viselkedni, úgyhogy jó az, hogyha van egy tiszta kommunikáció, amennyire csak lehet a te részedről minden irányba. Én fontosnak találom, hogy a rangtól és pozíciótól függetlenül mindenki tudjon úgymond egy megfelelő tiszteletteljes módon de kiállni saját magáért, és az is lényeges, hogy ezek a kukumaki emberek sokszor arra tanítanak, hogy állj ki magadért, és hogy jó feltenni azt a kérdést is, hogy mire tanít engem ez a kukumaki ember pontosan, vagy mi az, amit én meg kell tanulnom tőle. Én például sokszor meg kellett tanulnom azt, hogy hogyan követeljem meg a tiszteletet, amit úgymond evidens, hogy meg kellene kapjak bizonyos élethelyzetekben. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, próbálj meg önreflektálni, akár verbalizált hangosan az önreflexiódat, hogy úgymond legyen egy koherencia a gondolkodásodban, és minden koherensebben gondolkozol, annál jobb döntéseket fogsz hozni hosszú távon. Nézzétek a csatornán, mert nagyon jó videók vannak, ha tetszik, akkor lájkold ezt a videót, iratkozz fel, ha még nem iratkoztál fel, és hát köszönöm a figyelmet. Jelentkezz te is a Hatásművelet Podcastbe, beszélgetések feltörekvő, nem mindennapi tehetségekkel és nagyon egyedien gondolkodó különböző személyekkel. Amennyiben szeretnéd elsajátítani a DaVinci Resolve alapjait, vagy haladóként szeretnél újabb technikákat elsajátítani, és igazán professzionális szinten tudni használni a DaVinci Resolve-ot, keresd meg bizalommal! Whether it's a music video, event footage or short film, I can deliver blockbuster level editing, color grading and sound design to bring your vision to life. Even though I am based in Romania, I offer professional remote services to clients in LA and worldwide.
work on YouTube and watch the trailer for my first feature film. If you are impressed, let's work together.